Az aikido különleges helyet foglal el a küzdősportok között. Itt ugyanis nem a támadás kap főszerepet, hanem a védekezés. A gyerekeknek és felnőtteknek egyaránt hasznos mozgásformáról a Szegedi Aikido Kultúra Egyesület tagjaival beszélgettünk. Az aikido egy lágy harcművészet. Igazából ebben ilyen ütések, rúgások, ami az ellenfél felé irányul nincsen. Az ő energiáját használjuk ki, talán kevesebb látható durvaság, kevesebb látható keménység van benne. Az ember és az univerzum között egy harmóniát akar kialakítani az aikido. Ezt találta, vagy ezt mondta az Ó-szenszei, ezt találta jónak, megpróbáljuk mi is ezt valahol követni. A harcművészeteket, akik tanulják, általában azt valamire szeretnék használni, mondjuk önvédelemre. Ennek mi a gyakorlati használhatósága? Hát lehet használni önvédelemre is, de azt tanítják minden jó önvédelmi képzés, hogy inkább el kell szaladni, mint nekiállni, harcolni. Hogyha csak a legutolsó momentum az, hogy az ember neki kell harcolni, aikido használható önvédelemre, meg inkább az, hogy a mozgás az embereknek a fejébe egy kicsit rendet tesz a dolgokat, meg a társaság, ami miatt az ember itt jól érzi magát. Az aikido a japán katonai harci művészetek történelmi tradícióiból alakult ki. Jelentése az univerzum mozgató erejével való egyesülés. Komolyan gyakorolva több mint taktika és önvédelmi technikák ismerete, az aikido a lélek tökéletesítésének tudománya. Az aikido technikák egy része igen látványos, mások inkább kicsi, fürge mozdulatokból állnak. Mindegyiknek azonban egy a lényege, a támadót saját támadásának energiája dönti le, hiszen a cél megragadni az ellenfél akcióját és visszairányítani azt. Az aikido megtanít több ellenséggel is bánni egyszerre. Legyen azonban bármennyire is nem támadó jellegű harcművészet, az aikido technikák egy csapással dönthetnek akár életről vagy halálról. Szegeden a Szegedi Aikido Kultúra Egyesület fogja össze az aikidósokat, akik a Hattyas Sori Harcművészeti Központban edzenek. A Szegedi Aikido Kultúra Egyesület 96 óta létezik. Akkor döntöttük el, hogy létrehozunk egy sportegyesületet, egy közhasznú társadalmi szervezetet, és ebben megpróbáljuk bevonni azokat, akik céljainkat segíteni tudják. Nevezetesen edzés, sportolás, szabadidő hasznos eltöltésének a lehetősége, egészséges életmódra, nevelés, erre való törekvés. Ma Magyarországon a versenysportot, azon belül is azokat a sportágakat támogatják, főleg amely hazai és nemzetközi sikereket ér el, mivel az aikido egy olyan sport, egy olyan mozgáskultúra, amiben sehol nem rendeznek versenyeket, tehát sem Magyarországon, sem pedig a világ más részén, így ilyen eredményeket nem is tudunk felmutatni. Mivel lehet motiválni mondjuk a fiatalokat, hogyha nem versennyel? Én úgy gondolom, hogy a mozgás maga, az aikidónak a szellemisége a legfőbb motiváló tényező. Itt nem egymás ellen küzdünk, hanem mindenki megpróbálja önmagát legyőzni, a lustaságot, a resztséget, és ez az, ami a legfontosabb kihívás, a legnagyobb kihívás nekünk. Hét évesen kezdtem el, még a SEO pályán annó, és aztán ide költöztünk olyan 13 éves koromban. És akkor onnantól fogva itt edzünk. Mit szeretsz ebben a sportban? Hát, hogy nagyon sokan járunk, jók az edzők, igazából nagyon kemény edzések vannak, és ez a leghasznosabb szerintem önvédelem céljából. Mire tudod a gyakorlatban használni? Hát remélem nem kell használnom majd a gyakorlatba, de
például, hát volt már rá ok, amikor kellett használnom sajnos. Hát, amikor megtámadnak, akkor meg tudom védeni magam. Az Egyesület gyerekedzéseket is tart, hiszen az aikidót érdemes már fiatalkorban elkezdeni. Többek közt fegyelemre és összpontosításra szoktatja a kicsiket. A gyerekeknek egy nagyon jó mozgáskultúrát ad, egy elég nehéz összetett mozgás, megtanulnak esni, gurulni, ne sérüljenek meg, hogyha elcsúsznak az utcán, vagy ellökik őket az iskolába, és természetesen megtanulják magukat megvédeni. Hány éves kortól ajánlott? 6 éves kortól kezdtünk el foglalkozni gyerekekkel, ott már elkezdenek iskolába járni, így talán könnyebb végigülniük a másfél órát. Körülbelül mennyi időnek kell eltelnie, hogy egy gyerek onnantól kezdve, hogy bejön először ide, komoly eredményeket tudjon elérni? Hát az attól is függ, hogy hány éves korban kezdi el. Úgy gondolom, hogy felnőtteknél és gyerekeknél is, mivel ez egy nagyon összetett és nagyon nehéz mozgás, egy 5-6 év mindenféleképpen kell, a gyerekeknél ez lehet, hogy akár 7-8 is. Én ebben legjobban azt szeretem, hogy itt nem a másokat megtámadjuk, hanem itt megtanuljuk megvédeni magunkat, ránk támadnak. Ennek nem az a lényege, hogy a másikat bántsuk, vagy valami, tehát a támadásokat csak azért tanuljuk, hogy tudjunk mire gyakorolni. Azért szeretem az aikidót, mert hát tényleg megvédjük magunkat, és mint ahogy látszik, néhány rossz gyerek is megjavulhat, hát mint én, és mert itt, hogyha egy ember nagyon rossz és ide küldik, ha a mesterek tényleg begerjednek, néhány büntetés kap, és utána már megtanulja, hogy ilyen keviséget. Azért, hogy tanuljak mindenről, minden kungfu dologról. Hát ez nem kungfu. Tudom. Tetszik? Tetszik. Ki az, aki azért jött ide, mert kicsit rossz, és azt mondták, hogy na majd itt tanul egy kis fegyelmet? Fegyelmezés, meg hát, hogy ne legyek rossz. Tisztelet, meg hát ilyeneket. Ezt észrevették már rajtad mások is? Nem nagyon.